sajt, fogkrém, dinnye, napszemüveg, karfiol, csirkemell, spenót, áfonya. Hányat tudsz erről a listáról visszamondani most? Próbáld ki, hagyok egy kis időt erre. Feltételezem, hogy kb. 3-4-et tudtál visszamondani, mert ennyi az emberi ilyen megjegyző emlékezetnek a kapacitása, nagyjából 50%-ot. Úgyhogy nézzük most, hogy hogyan tudod tréningelni a memóriádat egy kicsit. Mutatok erre egy nagyon jó gyakorlatot. Első lépésben arra foglak kérni, hogy csukd be a szemedet, és vizualizáld lelki szemeid előtt, mentális képek formájában azt, amit mondok, minél élénkebben. Az első kérésem a következő, miután becsuktad a szemedet, járd végig a lakásodat. Szobáról szobára, helyiségről helyiségre, a bejárati ajtótól így körbe. Miután ezzel megvagy, amit mondani fogok, képzeld el nagyon-nagyon élénken, színekkel, szagokkal, mintha ott lennél te is, hallgassd a történetet és képzeld el a részleteket. Egy fárasztó nap után hazaérsz, és ahogy a bejárati ajtódhoz érsz, azt veszed észre, hogy a lábtörlő sajtból van, és te beleléptél. Lenézel, és kusztustalan, nyúlós sajt van a cipőd sarkán. Ezután belépsz a lakásba, az első helyiség a konyha, ahova mész, ahol is kinyitsz egy evőeszközös fiókot. És megdöbbenve látod, hogy az evőeszközös fiókban van egy tubus fogkrém, ami kinyomódott, és az összes evőeszközöd, a kiskanáltól a nagykésig minden csupa fogkrém. Bosszankodsz, hogy most el kell mosni ezeket, be kell tenni a mosogatógépbe, mindegy, mész tovább, visszatoltad a fiókot. A következő helyiséged a nappalid, és a nappali megdöbbenve látod a kanapén, hogy egy görög dinnye ül napszemüvegben. Mi van? Megőrültem, kérdezed magadtól, és mielőtt tovább mennél a következő helyiségbe, kinézel az ablakon. És ahelyett, hogy a kertedet látnád, ahol gyümölcsfák vannak, virágok és petrezselyem, nagy, piros karfiolokat látsz. Most már egészen biztosan tudod, hogy megbolondultál, úgyhogy bemész a fürdőszobába, hogy valami hideg víz érje az arcodat, hogy egy kicsit észhez térjél. De a fürdőszobában további meglepetés fogad. A fürdőkád tele van csirkékkel, de ez még nem elég, ezen már meg se lepődnél az előzmények után, hanem a csirkéken melltartó van. Mindegyiken. A csirkék hangosan kotkodácsolnak, és te pedig döbbenten állsz, hogy ez mi? Hogy kerültek ide? Becsukod a fürdőszoba ajtót, bemész a hálószobádba, kész, lefekszem aludni, ezt ki kell valahogy pihennem. És ahogy lefekszel az ágyra, azt veszed észre, hogy a takaród spenótból van, a párnád, amire letetted a fejed, pedig áfonyával van töltve, és ahogy ráteszed a fejed, az egész kipukkad, és lilára színezi a teljes ágyadat. És itt már tényleg megállt az eszed, több döbbenetet nem bírsz elviselni. Most vondd vissza a bevásárlólistát. Menj végig a házon, és mondd végig a bevásárlólistát. Hagyok egy kis időt rá. Szinte biztos vagyok benne, hogy mindegyik tételt fel tudtad sorolni. Ugye sajt volt, fogkrém, dinnye, szemüvegben, karfiol, csirkemell, spenót és áfonya. Miért tudtad a második alkalommal jobban felsorolni ezeket az egyébként csak megjegyzendő és érzelem nélküli tételeket, mint amikor simán csak felsoroltam a listát az elején? Ezt fogjuk majd megnézni. A Memória Palota nevű technikát mutattam most be. A Memória Palota egy fantasztikus módszer a memória edzésére. Olyan, mintha elvinnénk a saját memóriánkat egy edzőterembe, és rendes edzést adnánk neki azzal, hogy gyakoroljuk a megjegyzést. Nézzük meg, hogy mi történik a Memória Palota technikában. A Memória Palota technikában nagyon sok agyterületet mozgósítunk, és tulajdonképpen leporolunk olyan idegkapcsolatokat, amiket nem nagyon használunk a hétköznapokban, és ezért úgy alszanak.
Úgyhogy arra foglak kérni, hogy a kezedet most tedd ide két oldalra, a homlokod két oldalára. Itt lakik a fali lebeny nevű terület, pontosabban 2, és ez az a rész, amivel elképzelted a saját házadat mentálisan. Ez ilyen belső GPS tulajdonképpen, ami abban segített neked, hogy végig menjél a lakáson. Mert teljesen más fizikailag végigmenni rajta, meg mentálisan szobáról szobára végigvezetni. Ez más agyi aktivitás. Mi most azt az aktivitást aktiváltuk, amivel ezt a belső GPS-edet így felélesztetted. Hogyha jól meggondolod, hogy családtagod, hogyha középsúlyos Alzheimeres, hányszor téved el a saját lakásában a betegség bizonyos pontja után, akkor rájössz, hogy bizony azért téved el, és nem ismeri fel a fürdőszobát, ahol különben 30 éve hányszor járt, mert hogy ez a kétoldali fali lebeny funkció, a fali lebenynek a funkciói kezdtek el leépülni, és ezért nem találja meg, mert nem jól működik a belső GPS-e. Mi most ezt a leromlást akadályoztuk meg, úgymond, egy ilyen mini gyakorlattal, hogy a fali lebenyeink jól működjenek, és jól tudjunk tájékozódni. Most arra foglak kérni, hogy emeld fel így az öklödet, és képzeletben nyomd bele jó mélyre hátra a fejedbe, bele az agyadba, nagyjából a közepéren, oda így lent. Ezen a területen van a hippocampus nevű agyterület, kb. Ott, ahol a csontos rész így leér. A hippocampusnak pedig az a feladata, hogy emlékeket gyártson. Ugye az első körben, amikor fel kellett sorolnod a listát, akkor a hippocampus nem tudott jól emlékeket gyártani, mert sok volt neki ez a 8 tétel így elsőre. De a másodiknál, amikor már a hippocampushoz hozzákapcsolódott az a terület, amit úgy hívunk, hogy amigdala, és ez az agynak az érzelemfeldolgozó központja, és ezek egymás közelében is vannak és összedolgoznak. Amikor érzelmet kapcsoltunk az egyébként totál érzelemtelen fogkrém, dinnyes a többihez, akkor meg tudtad jegyezni, ugye? Mert a hippocampus és az amigdala elkezdett jól dolgozni együtt a gyakorlat hatására. A negyedik terület, amit mozgósítottunk, az pedig tedd ide a homlokodra a kezedet, az úgynevezett homloklebeny. Ez az agynak az okos, a gondolkodó része, ez tette kontextusban a dolgokat, és ez tette lehetővé azt, hogy így egybe maradjon a történet, bár roppant bizarr részletek voltak benne, mint a szemüveges görögdinnye, meg melltartós csirkék, ugye? De mégis a történet egybe maradt, és ez pedig az okos agyunk tette lehetővé, hogy a kontextust megtartotta. Ugye, hogyha visszatérünk a hippocampusra, az emlékezet központra, akkor pontosan tudod, hogy demenciában ez egyáltalán nem működik már jól, hiszen nagyon feledékeny, már az elején is az volt, ahogy megyünk előre, meg még inkább. Viszont a mellette lévő amigdala, az meg továbbra is működik. Az amigdala az nem romlik el, hogy úgy mondjam, demenciában, csak az a baj az amigdalával, az érzelemközponttal, hogy ha ez így önmagában működik, akkor totál értelmetlen a működése, mert nincs hozzá kontextus, nincs hozzá információ. És ezért van az, hogy a demenciában ugye a családtagod sokszor mérges, tehát érzelmei vannak, de nem tudja, hogy miért, vagy legalábbis nem világos számodra. Tehát elveszett a dolgoknak ez az értelme, az emléknek az információ és az érzelem összekapcsolása elveszett, és ezért nagyon fura viselkedések tudnak megjelenni demenciában. De ugyanez elmondható a homloklebenyre is, hiszen a demenciában azt vetted észre, hogy így szétesnek a kontextusok, úgy mintha nem lenne meg neki a nagy egész, nem érti a dolgokat maga körül, és ezért aztán ilyen saját értelmezéseket talál ki, amiből időnként nagyon fura dolgok sülnek ki. Tehát ezek az agyterületek működtek most így együtt a Memória Palota gyakorlat hatására. És azt kell még elmondanom, hogy itt, amikor ide tetted a kezedet, meg ide tetted a kezedet, meg képzeletben ugye hátra belenyomtod az öklödet, az is egyfajta memória, az a testmemória, sokkal jobban megjegyzed a dolgokat, hogyha az egész testedet belevonod. Tehát fali lebeny, hippocampus, amigdala és homloklebeny. Tehát minél több érzékszervet, minél több módon jövő információt kapcsolsz egy emlékhez, annál jobban meg fogod tudni jegyezni.
És ezért voltak ebben a gyakorlatban ezek a rendkívül bizarr részletek, mint szemüveg és görögdinnye, mert minél furcsább, minél bizarrabb, minél meglepőbb egy érzelem, ami az emlékhez társul, az információhoz társul, annál könnyebben megjegyzi az agyad, annál jobban tréningeled az emlékezetedet. Úgyhogy legközelebb, amikor lesz egy bevásárlólistád, járd végig mentálisan a házat, helyezd el a tárgyakat mindenféle helyre, ne félj a játéktól, használd a fantáziádat, és meg fogod látni, hogy sokkal könnyebben jegyzed meg ezt a bevásárlólistát. Illetve egy utolsó gondolat, hogy hol lehet még ezt használni. Ha van olyan problémád, hogy elfelejtettem a gázt lekapcsolni, vagy nem, és vissza kell mennem megnézni, mindannyiunkkal előfordul, különösen az idősödéssel, akkor próbáld ki a következő módszert. Odaállsz a gáz elé, tehát a gáztűzhely elé, és nem csak úgy megnézed, hanem hangosan kimondod, tehát egy részletet adsz hozzá, és azt mondod hangosan, lekapcsoltam a gázt, és tudatosítod. Ránézel, le van kapcsolva még. Fölé rakhatod a kezedet is, hogy még egy érzék legyen, oké, hideg, kimondod, még egy érzék legyen, lekapcsoltam a gázt. És ha ezt így megcsinálod, nem fogsz visszamenni, mert pontosan tudod, hogy lekapcsoltad a gázt, mert tudatosítottad, olyan helyre raktad az agyadban, ahol jól összeállnak az emlékek, és nem lesz ilyen problémát, hogy félútról vissza kell fordulni, mert lekapcsoltam, nem kapcsoltam. Jézus Mária, felgyújtam a házat, és vissza kell menni. Úgyhogy ez volt a mai memória tréningünk. Hogyha tetszett ez a feladat, és szeretnél még ilyen tartalmakat, akkor most gyorsan nyomd meg a feliratkozás gombot, én pedig hamarosan jövök a következő gyakorlattal. Sziasztok!